Üdvözlet mindenkinek! Ma a hajó modellezés egy nagyon fontos, de méltánytalanul kezelt kellékét, bóját fogunk készíteni. A kiindulási alap a Temuról megrendelhető 60 grammos jelzésű úszótest lesz, amit horgászúszónak árulnak. Amikor ez megérkezik, ebből eltávolítjuk ezt a középső zsinórrögzítő elemet. A 60 g az a bója vízkiszorítását, az úszótest vízkiszorítását jelenti, nem az össztömegét. Egyébként ennek az össztömege pontosan lemérve 7,88 g-ra jön ki. Hogyha kipróbáljuk, vízre tesszük így ezt az úszótestet, látható, hogy a súlypontja és a kiszorított víz tömegközéppontja miatt állandóan elfordult, tehát nem tartja meg a függőleges pozícióját. Ezért ballasztolni kell, amihez ilyen szemes csavarokat fogunk használni, azért ilyen nagyméretűt, hogy kellő tömege legyen a szemes csavarnak ahhoz, hogy a bóját függőleges helyzetbe tartsa. A szemes csavart is, ha lemérjük, akkor a bója, ugye az előbb már lemért 7,8 g-jához képest, ennek a tömege, mint látható, 9,26 g, tehát bőven több nála. A csavart azt betekeréssel rögzítjük, de még biztosítjuk vízálló ragasztóval is, hogy még véletlenül se essen ki, vagy járjódjon ki belőle, illetve mivel hungarocellbe tekerjük a csavart, az egy elég lágy anyag, így a ragasztással megerősítjük a felületet, és nem szakad ki olyan könnyen. Azért használunk szemes csavart, mert így a szembe már bele is fűzhető a rögzítő kötél, amivel majd horgonyozhatjuk a bóját. A csavar betekerését követően meg kell várni, még a ragasztó teljesen megköt, megszárad, ez ennek a tight bond esetében egyébként 24 óra, de más ragasztóknál más időtartam. A ragasztás előtt azért teszteljük a ragasztót, nehogy feloldja a bója hungarocell anyagát. Az így kapott bójánk már a ballaszttal együtt, ugye az 16 g-ra jön ki, tehát gyakorlatilag megduplázódik a súlya, de a súlypontja az egészen lekerül a fémrészek miatt alulra. Most végezzük el az újabb úszástesztet, hogy megfelel a bója az igényeinknek. Elhelyezzük a bóját a vízbe, és teszi a dolgát szépen, függőlegesen úszik, messzire látszik a vízen. Hogyha még szeretnénk még kiegészíteni egy zászlóval, mint pályaszéljelző, vagy más célból, akkor ezt is beletűzhetjük. Még ezt is elviseli a bójának a súlypont helyzete, nem fekszik el a vízen, nem borul fel. Így már szépen kijelölhetjük a pályát, illetve a pályaelemeket.